magyar vagyok. Határon túli, felvidéki, büszke magyar. Magyar a nyelv, mellyel anyám szól hozzám. Ezen beszélgetek nagyszüleimmel a múltról és barátaimmal a jövőről. Ezen a nyelven imádkozom, ezen gondolkodom és olvasok, ezen tanulok, és ezen adom át a tudást. Ezen a nyelven olyan tudok lenni, amilyen más nyelven nem tudnék. Őszinte. Magyar vagyok, mert magyarnak születtem. Magyarul táncolok és magyarul zenélek. Őseim sírjai itt domborulnak. S hiszem, hogy enyém is itt fog. A táj nem ismer országhatárt. Apró városom dombjairól látom az anyaországi bérceket, s érzem, hogy ez egy föld. Olyan föld, melyet összeköt a kultúra, a történelem. Összekötik balassi vitézei, Mikszát palócai és márai polgárai. Ahogyan összekötik Dobóvárvédői, Rákóczi kurucai és Klapka honvédjei is. És bár a sors e nemzethez nem volt mindig kegyes, büszkén kell vállalni, hogy magyarok vagyunk. Még akkor is, ha nem ez a legegyszerűbb út. Csak alig az ég alatt sötétedik.